Sziasztok, Slayer vagyok, és most azt fogom bemutatni nektek, hogy hogy tudtok nyílt vagy zárt wifi hálózatokról Facebookot feltörni. A rútolt telefonra van hozzá szükség, és le kell tölteni a FaceNav nevű alkalmazást, amit itt el is indítok. Rögtön ki is adta egy másik készülékre, hogy ki van bejelentkezve. Csak simán rákattintunk. És be is töltötte. Itt van feltörve. Ezen kívül ezzel még tudunk feltörni YouTube fiókot és ehhez hasonlókat. Gmailt nem, de Facebookot mindenféleképp. Köszönöm, hogy néztetek, nézzétek meg a többi videót is. Sziasztok!